All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Guru and Gauranga. All glories to Shri Prabhupada and all glories to Krishna Prasad, Vijay Srimati Bhaktivedanta Swami Namaste Saraswati Devi. Gauravani Pachani, Visesa Sanyana, Prasatana, Satana, Vandana, Shri Guru, Shri Guru, Shri Guru, Ram Sadhana, Sadhana, Raganatam, Vitam, Samsajapam, Sadhvaitam, Sadhanitam, Parijana, Saitam, Krishna, Shri Radha, Krishna, Padam, Sadhana, Vaitam, Shri Krishna, Vitam, Vanchakapa, Krishna, We have some Hungarian, some English, right?
So we're going to be examining today 4 ways in which we can transmit the culture of Krishna consciousness to our children. Arról beszélünk a mai nap folyamán, hogy hogyan adjuk át a lelki kultúrát a gyerekeinknek. It's July 7th, 2014 in New Rajasthan, Hungary. So, this list is taken, as you can see, from Shastra and Srila Prabhupada's instructions. Amit látjátok, ebben a listában, ezen a lapon, a sásztrából és Srila Prabhupád leveleiből, idézeteiből. It's also based on sociological research. Ez ugyanakkor szociológiai kutatásokra is alapul. Why children do or do not follow the religious tradition of their families. Hogy miért, vagy miért nem követik a gyerekek a családjuk, a szüleik vallásos tradícióját. And it's also based on my own practical experience. És az én gyakorlati tapasztalatomra is alapul. In talking to many hundreds of second and third generation devotees. Amit arra alapozok, hogy sok száz második és harmadik generációs baktával beszélgettem erről. Now I think you'll see as we discuss this. Látni fogjátok, hogy mi már beszéltünk ezekről. That it's not only about children. És nem csak a gyerekekről szól. So again, we're going to go over 4 keys. 4 kulcsponton fogunk keresztül menni. The first is loving relationships. Az első az a szeretetteljes kapcsolatok. So we talked about this a little bit yesterday. Erről beszéltünk egy picit a tegnapi nap folyamán. So if we think, what is it that induces us to change our character and our behavior? Ha végig gondoljuk, akkor mi az, ami változásra késztet bennünket, hogy változtassunk a jellemünkön? Now, usually I do this as a workshop. Általában ezt a szemináriumot, mint egy workshop, not seminar. Workshop, interactive tehát workshop. ezt az előadást, ezt egy műhelyként tartom. Usually I don't do this as a seminar. I do it as a Tehát nem workshop. szemináriumként. And we usually have a flipchart. Tehát egy interaktív workshopról. But if I did that with translation, we would be here until 10 o'clock. De hogyha ezt most így fordítással együtt csinálnánk meg, akkor 10-ig itt ülnénk. Or 10:30. Vagy 10:30. Please excuse me. Szóval elnézéseket kérem. I'd just like to ask all of you to think then. Ezért gondoljatok most a következőkre. How did we decide to take up a particular culture? Hogy hogyan döntöttétek ti el, hogy elkezdtek követni egy adott kultúrát. What is that inspires us? Mi az, ami inspirál bennünket? And how is culture transmitted to children in any culture in the world? És hogy hogyan adják át a kultúrát bármelyik gyereknek a világon, bármilyen kultúrát. So whenever I ask devotees this, bármikor megkérdezem ezt a baktákat, one of the main answers is people. Az egyik legalapvetőbb válasz az, hogy az embereken keresztül. Our parents, our teachers, our friends. A tanárokon, a szülőkön és a barátokon keresztül adják át a kultúrát. So what kind of relationship do we need to have? Milyen kapcsolatra van szükségünk ahhoz, to decide to change our character and our values? Hogy megváltoztassuk a jellemünket és az értékrendünket. Does anyone have a suggestion? Van valakinek egy javaslata? Loving relationships. Szeretetes kapcsolatra van erre szükség. Where we really care what the other person thinks of us. Amikor fontos a számunkra, hogy mit gondolunk a másik. Where their pleasure or displeasure make a difference to us. Hogy az ő örömük vagy bánatuk az különbséget okoz-e a mi jellemünkben. So I was very blessed to have this kind of relationship with my father. Nagy áldásos volt a számomra az, hogy nekem ilyen kapcsolatom volt az apámmal. From the time I was 2 years old until I went to college. Attól kezdve, hogy
betartottam a 2 éves koromat, mindaddig, amíg a főiskolára nem mentem. We spent about 2 hours together every morning. Akkor minden reggel 2 órát együtt töltöttem az édesapámmal. He would wake up at 5. Ő 5 órakor kelt általában. And we would play games together. Együtt játszottunk akkor. He would tell me stories. Meséket mesélt. He would make my breakfast. Ő készítette el a reggelimet. He didn't cook. Nem főzött. But he made fresh orange juice. De friss narancslevet készített. Maybe he would toast some bread. Lehet, hogy pirított néhány szállat kenyeret. My mother slept until 10 o'clock. Az anyám 10-ig aludt. But I had that time with my father every morning. De abban azt az időt, azt mindig az apámmal töltöttem reggelente. He was a busy man. He was a very busy man. Ő nagyon elfoglalt ember volt mindemellett. He was the CEO of an international company. Ő egy nemzetközi vállalatnak volt az ügyvezető igazgatója. And he was also a temple president, though not a Hare Krishna temple. És ő ugyanakkor egy templom vezető is volt, ha bár nem a krisnás templom vezető. But still he made 2 hours for me every morning. De mégis 2 órát rám szánt reggelente. So one of the effects of that is that I really wanted to please him. És ennek az egyik következménye az lett az én életem, hogy mindig szerettem volna őt elégedetté tenni. When I was about 3, he started telling me, don't ever smoke. Amikor 3 éves lehettem, akkor mondta nekem azt, hogy soha ne dohányozzak. If any of you are as old as I am, hogyha ti is olyan idősek lesznek, mint én. Smoking was very common then. Igen, akkor vagyis hát tudnátok, hogy abban az időben a dohányzás ez nagyon elterjedt volt. You could smoke anywhere. Bárhol lehetett dohányozni. There were advertisements on the television for smoking. A televízióban is reklámozták a dohányzást. There was no warning on the boxes. Nem volt semmiféle figyelmeztető felirat a cigarettás dobozokon. But he used to say, if you ever smoke, I will take you to see the sick people in the hospital. De azt mondta az apám, hogy ha valaha is dohányzol, akkor elviszlek, hogy megnézd, hogy hogyan néznek az emberek, a beteg emberek a kórházban. And if you still don't stop, you'll have to leave the house. És hogyha akkor sem hagyod abba, akkor el kell, hogy költöz otthonról. So most of my friends smoke, but I never smoke. A legtöbb barátom dohányzott, de én soha. Because I wanted to please my father. Mert én szerettem volna elégedetté tenni, örömet okozni az apámnak. Actually, when Prabhupada gave me Gayatri Mantra, my father became a life member. Amikor Prabhupada második avatást adott, és megkaptam a Gayatri Mantrát, akkor az apám, hát life member, pártoló taggá vált pont akkor. And we were talking with Prabhupada. És beszélgettünk együtt Prabhupada. When we left the room and we were offering obeisances. És amikor kimentünk a szobából, és felajánlottam a hódolatomat, Prabhupada said, good father, good daughter. akkor Prabhupada mondta azt, hogy a jó apa azt jelenti, hogy jó lánya van. So whenever we have someone that we really love, Hogyha van valaki az életünkben, akit igazán szeretünk, what does that mean to love? mit jelent szeretni? We talked about this a little bit also yesterday. Tegnap erről is beszéltünk egy picit. I know this person cares about me. Tudom, hogy ez a személy gondoskodik rólam, érdekli, hogy mi van velem. If I'm happy, they are happy. És hogyha én boldog vagyok, akkor ők is boldogok. And this person is there for me when there's a problem. És ez a személy ott van a számomra, amikor szükségem van rá, amikor van valami probléma az életemben. That is love. Ez a szeretet. So you feel that from another person. Ezt lehet érezni egy másik személy irányából. Oh, and that I am important to them. És azt, hogy fontos vagyok a számukra. That they care about my happiness. Hogy őket érdekli az én boldogságom. That I am important to them. Fontos vagyok a számukra. And they are there for me. És ők ott vannak a számomra, elérhetők a számomra. When we feel that from another person, hogyha ezt érezzük egy másik személy viselkedésében, we naturally want to please them. akkor természetszerűleg szeretnénk örömet okozni a számunkra. And not displease them. És nem pedig bánatot. What other kind of people do we mold ourselves for? Mold. No. If you have some phrase. Okay. Form. Yes. Okay. Form. Thank you. Tehát, hogy milyen más emberek miatt formáljuk, vagy vagyunk hajlandók formálni magunkat.
other kinds of people, Vannak other más, kinds of relationships. tehát másfajta kapcsolatokról. People we admire. Yes, very good. Olyan emberek, akiket imádunk. We might not have any personal relationship with them. Lehet, hogy ezekkel az emberekkel nincs semmiféle személyes kapcsolatunk. Like people admire some movie star, Tehát vannak emberek, akik filmsztárokat imádnak, and they start to change their dress and their hairstyle to please them. akkor, és megváltoztatják a hajviseletüket, a ruházkodásukat, csak azért, hogy elégedetté tegyék azokat. What other kind of people? Milyen más személyek vannak még? Friends. Friends means love. A barátok azt jelenti, hogy szeretet, teljes kapcsolatban velük. Or admire. Vagy imádjuk őket. Oh, very good. You're all very good. Vezetők, fejlővalók. So, people we are afraid of. Olyan személyek, akiktől félünk. People who have power over us. Akiknek van hatalma felettünk. But what happens if someone just has power over us? És mi történik akkor, hogyha valaki hatalommal rendelkezik felettünk? Do we really change ourselves? Valóban megváltozunk? Temporarily. Only when they are watching. Csak akkor, amikor ott vannak és nézik, hogy mi történik. As soon as they are not watching, we do what we want to do. És amint nem nézik, akkor meg azt csináljuk, amit akarunk. In fact, we can become even more rebellious. És még lázadóbbá válunk a szent. We saw that some of these dictatorships, they try to watch people all the time. Láttunk, vagy hallottunk már olyan diktátorokról, vagy diktátori hatalmakról, ahol próbálják az embereket állandóan figyelni. Your neighbors are watching you. A szomszédok figyelnek benneteket. If you're being watched all the time, És ha valakit figyelnek állandóan, then you will change your behavior all the time. akkor megváltoztatja a viselkedését állandó jelleggel. And then maybe you'll actually change. És akkor lehet, hogy megváltozik. But we find that after some time, people overthrow these dictatorships. De látjuk azt, hogy ezek az egyeduralkodók egy idő után megbuknak. So it doesn't make deep changes in those people. És nem érnek el mély változást az emberekben, az emberek jellemében. So sometimes we think it's just that I have a position. Néha azt gondoljuk, hogy ha egy bizonyos helyzetben vagyunk, I'm the mother, I'm the father, hogy apa vagyok, anya vagyok, the teacher, tanár, the temple commander. a templom commander, So everybody is going to do what I want. akkor az emberek, a beosztottjaim azt csinálják, amit akarok. It doesn't work like that. De nem így működik. So the first one is loving relationships. Tehát az első dolog, amiről beszélünk, az a szeretetteljes kapcsolatok. How do you say loving relationships in Hungarian? Szeretetteljes How kapcsolatok. do you say? Hogy mondjátok ezt? Szeretetteljes kapcsolat. We'll write this down. Írjuk le ezt. I can learn this. Shall we get the book? It's only for you. No. This is for me to learn. Urmila mondta, hogy meg szeretne ezt tanulni. So how do you say loving relationships in Hungarian? Szeretet. Szeretet. Is that right? Szeretet. Szeretet. Teljes, szeretetteljes, loving full. Szeretet kalajes. Teljes. Teljes. Is there more? Is that it? Yeah. Okay. Kapcsolat. Another one. Kapcsolat. Lot. Okay. Okay. Szeretek you said teljes or teljes? Teljes. Okay. Szeretek teljes kapcsolat. Is that right? Okay. Very good. You can also
cup of chocolate. Csészek csoki, kapok csoki. It's a good association. Very good association. Okay, then also when you think about what is it that forms culture, És hogyha végig gondoljátok, hogy mi az, ami formálja a kultúrát, everybody talks about the media. mindenki a médiáról fog beszélni, vagy mindenki megemlíti a médiát. And we have seen that in a few years the media has transformed the culture of the world. És láthatjátok azt, hogy pár év alatt a média képes teljesen átalakítani a világ kultúráját. You go to a little village in the Himalayas, Elmentek egy faluba a Himalájába, and people are wearing blue jeans és az emberek kék farmert hordanak, and eating pizza. és pizzát esznek. So why is it the media so powerful? Miért van az, hogy a média ennyire nagy hatalommal rendelkezik? Ennyire erőteljes This is hatással. our second area. Ez a következő rész, a második pont. Stories. Történetek. So stories are very powerful. A történetek nagyon erőteljes hatással bírnak, vagy bírhatnak a They személyre. are the most powerful way of changing and teaching values. Ezek a történetek nagyon nagy hatással bírhatnak személyekre, és megváltoztathatják az ő értékrendjüket. Stories can change the values of a whole culture in 5 or 10 years. 5-10 év alatt az ilyen történetek teljesen megváltoztathatják egy kultúrának az értékrendjét. When I was 15 years old, I went into a protest march for the environment. Amikor 15 éves voltam, akkor tüntetésen vettem részt, egy környezetvédelmi tüntetésen. And to be in favor of ecology in those days was subversive, antisocial, Okay. against the government. Abban az időben, hogyha valaki egy környezetvédelmi tüntetésen vett részt, vagy arra ment el, akkor ez egy ilyen antiszociális, kormányellenes dolognak számított. Because at that time, the idea was that science and technology were going to save the world. Mert abban az időben az volt az elképzelés, hogy a tudomány és a technológia megmenti a világot. Antibiotics were going to conquer disease. És az antibiotikumok minden betegséget meggyógyítanak. We were going to feed the world with chemical fertilizers and pesticides. Azt gondolták, hogy ilyen vegyi anyagokkal és gyógyírtókkal használva az egész világot ellátják élelemmel. There was a very popular TV show of people who were traveling in outer space. Volt egy nagyon népszerű TV program, ami azt mutatta be, hogy az emberek hogyan utaznak az űrbe. And the computer would make food out of chemicals. És hogy a számítógépek pedig a vegyi anyagok segítségével élelmet fognak előállítani. This was the mood in the society. Ez volt a társadalomban a hangulat. So when we were having a march for ecology, this was not good. Amikor a környezetvédelem miatt, az ökológiai értékek miatt tüntettünk, akkor ez nem volt egy jó dolog, nem tartották egy jó dolognak. So now it's completely changed. Ez most teljesen megváltozott. Even the governments are promoting ecological responsibility. Még a kormányok is az ökológiai felelősséget hangoztatják. So how did this change? Tehát teljesen megváltozott ez. Vagyis, hogy miért változott ez meg? One woman wrote a book of stories. Volt egy nő, aki írt egy könyvet teli történetekkel. The spring will come and there will be no birds. Azt írta, hogy eljön majd a tavasz, és nem lesznek madarak. And from these stories, people changed. És ezekből a történetekből táplálkozva az emberek megváltoztak. So that is a positive example. Ez egy pozitív példa. And there are negative examples. És vannak negatív példák is. When I was young, abortion was illegal everywhere in the world.
Amikor én fiatal voltam, akkor az abortusz az mindenfelé illegális volt. Why did it change? Miért változtatták ezt? Nobody talked about the facts. Senki nem beszélt a tényekről. No one said we're burning up the little babies' bodies and cutting them into pieces. Senki nem beszélt arról, hogy elégetik a gyerekeknek a testét, és hogy feldarabolják azokat. They just told stories. Ők csak történeteket meséltek. Oh, there was this 13-year-old girl. Volt ez a 13 éves kislány. And she was raped. Megerőszakolták. And she wanted an abortion. És ezért úgy döntött, hogy abortuszt. It wasn't legal. És ez illegális volt. So she died. És emiatt belehalt ebbe a dologba. And then people changed. És akkor így az emberek megváltoztak. Oh, the poor girl. They think, oh, the poor girl. Azt gondolták, ó, ez a szegény lány. And then you're going to have to be careful with this one. So this one I don't want to talk about directly. Erről nem akarok, a következő gondolatsorról nem akarok közvetlenül beszélni. But we also see in the last 5-10 years a complete change of values all over the world. De látjátok azt, az elmúlt 5-10 évben teljesen megváltozott az értékrend a világban. Something that used to be, you couldn't even talk about. Voltak olyan dolgok, amikről korábban nem beszéltek. Completely, it was illegal and it was taboo. Ez korábban illegális volt és tabu. And now it's becoming legal and open everywhere. Most pedig ez teljesen törvényessé válik, és mindenhol elérhetővé, hozzáférhetővé válik. Even in the Hare Krishna movement, you cannot talk about it anymore. You cannot. You cannot. Tehát ma már a mi mozgalmunkban se lehet róla beszélni. Oh, you are not, they'll say, oh, you are not kind. Mert akkor azt mondjuk, hogy nem vagy kedves. You are not compassionate. Nem vagy együttérző. So how did this change? Hogyan változott ez meg? From stories. A történetekre Oh, see, this is a very nice family. Mondhatjuk azt, hogy itt van egy nagyon kedves család. He is a doctor and he is a lawyer. Az apa az... That's not going to work. No gendered pronouns. Igen, tehát hogy hát igen. Az egyik fél az egy orvos, a másik fél az pedig egy jogász, de ugye az volt a lényeg az egésznek, hogy azt mondtam Mataji, hogy he és he. Tehát, hogy mind a két esetben férfiről van szó. If you understand, you understand. You don't understand, you don't understand. Ha értitek, értitek, ha nem értitek, nem értitek. But my point is, how did it change? Hogy hogyan változott mindez meg? They told stories. Úgyhogy történeteket meséltek. Oh, these people have suffered. Hogy ezek az emberek szenvedtek. They felt like outcasts. Kirekesztették őket a társadalomból. But there's respectable citizens. De ők jó honpolgárai az államnak, a társadalomnak. And then people's values change. És így az emberek értékrendje megváltozik. Very quickly. Nagyon gyorsan. Completely. Teljesen. So why do stories have so much power? És miért van az, hogy a történetek ilyen erővel rendelkeznek? Well, first of all, they go around the false ego. They go around the false ego. Azért, mert megkerülik a hamis egót. If I give you a direct instruction. Hogyha mondok neked egy közvetlen utasítást. Okay. So how many of us would say we are 100% honest? Anybody? 100% honest. Van valaki, aki 100%-ig őszinte? Fel lehet emelni a kezeket. This problem. Na, hát ez egy probléma. So if I say to you, ha azt mondom neked, you should be honest. Legyél őszinte. Very important for devotee. Nagyon fontos tulajdonsága egy baktának. What if I tell you a story? De ha mesélek egy történetet. So there was once a boy watching some sheep. Volt egy fiú, aki birkákra vigyázott. And he was very bored. És nagyon unta magát. Sheep are pretty boring. A birkák azok elég unalmas állatok. So he thought, I want some excitement. Gondolta, hogy egy kis izgalmat visz a saját életébe. So he goes to the village. Elment a faluba. There's a wolf! There's a wolf! És azt kiabált, hogy itt a farkas, itt a farkas. They come with their weapons. És akkor jöttek az emberek a fegyvereikkel. És nem volt. Oh, he was there. He was there. És akkor mondta a gyerek, hát itt volt, itt volt. I don't know where he went. Nem tudom, hogy hova ment.
And then he thought that was fun. És akkor azt mondta, hogy ez jó munka volt. So a month later, Később, egy hónappal később. and he's like, I'm so bored. Megint unta magát, nagyon unta Oh, I had magát. so much fun last time. És azt mondta, hogy jó, olyan jó szórakoztam a munka. There's a wolf, there's a wolf. Farkas, farkas! So they come with their weapons, Jöttek az emberek a fegyvereikkel, and they're looking, where's the és keresték a farkast, hol vannak a lábnyomai, I don't see him. de nem láttak semmi. He was right there. És a gyerek mondta, hogy hát ott volt. And again he was bored. És harmadjára is nagyon unta magát. 2 months later, 2 hónappal később. again he goes. És megint elment, There's a wolf, there's a wolf. és kiabált, hogy farkas, farkas. Now only half the people came. Körülbelül az emberek fele And jöttek. they really looked. És nagyon körbenéztek, I don't think there was a wolf. és azt gondolták, hogy nem volt egyáltalán farkas. És a gyerek mondta, hogy hát igen, volt egy farkas. And Volt. then a week later, És egy héttel később there was a real wolf. megjelent egy igazi And he farkas. runs in, there's a wolf, there's a wolf. És akkor elszállt a faluba, és kiáltozott, hogy farkas, farkas. And nobody comes. És senki nem jött el. So why is the story more powerful? Miért van az, hogy a történet sokkal erőteljesebb? I'm not talking about you. Nem rólatok beszélek, I'm talking about that boy. arról a fiúról beszélek. It's not about me. Nem róla van szó. And we become open. Kinyílunk, hogy nyíltakká válunk. If I'm saying to you, why are you telling lies? Ha azt mondom neked, hogy miért hazudsz, Don't you know Krishna's in your heart? nem tudod, hogy hát Krishna van a szívedben? Then you close. Akkor bezársz. We become defensive. Akkor védekezőre válunk. Someone's attacking me. Valaki megpróbál megtámadni engem. Or if I tell a story, De ha elmondok egy történetet, nobody's attacking me. akkor senki nem fog megtámadni engem. Then there's also something very interesting about the brain and stories. Aztán pedig van egy nagyon érdekes összefüggés az agyműködés és a történetek között. So you may know that when athletes are preparing for their competition, Lehet, hogy hallottatok már arról, hogy amikor versenyzők készülnek a versenyeikre, they will sometimes practice only in the mind. akkor néha csak az elménkben gyakorolnak. Just they're sitting still, Tehát leülnek, and they are just in the mind imagining that they are hitting the ball, és az elmékben elképzelik azt, hogy például hogyan ütik meg a labdát, and they've had studies that show that the same areas of the brain are active as when they are actually doing the sport. és vannak olyan tanulmányok, amelyek kimutatták azt, hogy amikor csak így gondolkodnak, akkor az elmének ugyanaz a része aktív, vagyis az agynak ugyanaz a része aktív, mint amikor valóban tettekbe bocsátkoznak, cselekszenek, és valóban csinálják azt a dolgot. And the muscles are about 2/3 as active. És az izmoknak pedig a 2/3 aktivizálódik. What happens when we read, hear, or watch a story Mi történik akkor, hogyha hallunk, látunk egy történetet? is our mind is experiencing that story almost as if we are in it. Akkor az elménk úgy tapasztalja meg azt a történetet, mintha mi magunk is részt vennénk abban. It's almost the same as if we are actually physically doing those behaviors. Tehát olyan, mintha valójában teljes mértékben részt vennénk abba a történetbe, tehát hogy azokat a fizikai tetteket végeznénk. So whatever stories we are exposed to, Tehát bármilyen történetet hallunk, we are practicing those values. akkor azokat az értékeket sajátítjuk el. So first we become completely open, Tehát teljesen nyitottá válunk először, and then it is as if we are actually doing what the people are doing in the stories. és akkor olyan, mintha mi is azt tennénk, amit a történet szereplői tesznek. Therefore, from the beginning of time, every society has taught their culture through stories. Ezért az idők kezdetétől fogva minden társadalomban a kultúrát a történeteken keresztül adták át. Even the advertisements are little stories.
Még a reklámok is olyanok, mintha kis történetek, rövid történetek lennének. We're gonna try to explain this. Yes. We'll try. Megpróbálom azt elmagyarázni. So there was one soda manufacturer. Volt egy szóda előállító cég, They had signs up in the Arab countries. és nyitottak egy üzletet az arab országokban. Here's a very tired person. Volt ott egy nagyon fáradt személy, Then he drinks a soda, és megissza ezt az üdítőt, and then he's full of energy. és akkor hihetetlen energiára tesz szert. So they put up these posters. És akkor ezeket a nagy plakátokat az arab országokban elkezdték reklámozni. It's like a little story. Ez olyan, mint egy kis történet. Tired person, Fáradt ember, drinking the soda, megissza az energized üdítőt, person. és hihetetlen energiára tesz szert. But after they put up these signs, all their sales went down. És miután ezt kirakták az óriás plakátokat, akkor tehát az eladásuk lecsökkent. Can you guess why? Tudjátok, vagy kitaláljátok, hogy miért? Because in those countries they read this way. Azért, mert fordítva olvasnak. So even the advertisements are a little story. Még a reklámok is ilyen rövid történetek. So we should be very careful what stories we are exposing our children and ourselves to. Tehát ezért nagyon óvatosnak kell lennünk azzal kapcsolatban, hogy milyen történeteket tárunk a gyerekek elé, vagy olvasunk a gyerekeinknek, és mi magunk milyen történeteket olvasunk. Especially when they are very, very young. Főleg amikor a gyerekek nagyon fiatalok. Lots of stories about Krishna and the devotees. Akkor sok-sok történetet kell olvasni Krishnáról és a baktákról. And we should also be filling our consciousness with these stories. És mi is töltsük meg a tudatunkat ilyen történetekkel. What is the Shastra? Miről szól a It's sásztra? all stories. Tele van történetekkel. Bhagavad Gita is a story. A Bhagavad Gita az egy történet. It's really a story. Valójában egy történet. Battlefield, and Draupadi. Tehát ott van egy csatamező, Draupadi, tehát egy történetről van szó. The whole Bhagavatam is a story. A Bhagavatam is egy történet. It's a story, inside a story, inside a story, inside a story. Tehát, hogy a történeten belül is van egy történet, és azon belül is van egy másik történet, és azon belül egy harmadik. There's not one word of Bhagavatam philosophy that is outside of the story. Tehát nincs a Bhagavatamban egy olyan filozófiai pont sem, ami egy történeten kívül esik. Okay, how do you say stories in Hungarian? Hogyan mondjuk a sztorit magyarul? You can say story. Stories? No. They Történet. don't like that. How do you say? Történet. One of those okay. Net. Like net. Net. It's not internet, Net. történet. Net. Is that right? When you say turn, That's right? when you say turn, like turn around, turn, tenet. So you leave the end at the end. Is that right? Turn. Okay, so let's do the first one. Szeretek, teljes, kapcsolat. Oh, come on, you can do that. Jó, akkor is tudjátok ezt. Szeretek, teljes, kapcsolat. Történet. Okay? Szeretek, everybody please. Szeretek, teljes, kapcsolat. Történet.
So now we're going to look at the third area. Most eljutottunk a harmadik ponthoz. So this has to do with that everybody wants to feel that they are doing something meaningful. Mindenki szereti azt érezni, hogy ő valami hasznos dolgot végez. And everyone wants to feel that they have their place. És mindenki szereti azt érezni, hogy ő nekik megvan a helyük. We could say this is the perfection of Krishna consciousness. Mondhatjuk azt, hogy ez a Krishna tudat tökéletessége. When we realize our eternal identity, Amikor megértsük, hogy mi a valódi azonosságunk, and my service, mi a szolgálatunk, who am I, kik vagyunk mi, and what service do I do for the és Lord. hogy milyen szolgálatot végzünk az Úrnak. Is this our definition of perfection? Ez a definíciója a tökéletességünknek? Yes. Igen. So this is true even materially. Ez még az anyagi szempontok alapján is igaz. Krishna talks about that we have our nature, Krishna beszél arról, hogy van egy természetünk, and that the perfection is to use that nature and our talents in service. és a tökéletesség az, hogy a természetünket és a képességeinket lefoglaljuk, vagyis ez szerint végezzük a szolgálatunkat. Whenever we are in such a situation, Bármikor ilyen helyzetben vagyunk, we feel very fulfilled. akkor kiteljesedettnek érezzük magunkat. What's fascinating about this Ami lenyűgöző ezzel kapcsolatban, is it's even true if you are an atheist and a demon. hogy ez még akkor is igaz, hogyha valaki ateista vagy démon. If you're acting according to your nature, Hogyha valaki a természete szerint cselekszik, for the good of others, mások jóléte érdekében, you will feel more fulfilled. akkor teljesebbnek érzi magát. So how much more so will you feel fulfilled if you are acting for Krishna's pleasure? És hát hányszorosan érezhetjük magunkat jobban, hogyha Krishna elégedettsége miatt cselekszünk. So we are all looking to find this place. Tehát mindannyian keressük ezt a helyet. Where can I use who I am Hol tudom azt a dolgot használni, hogy ki vagyok én? in the service of something important and bigger than myself? Egy olyan szolgálatban, ahol a cél valami nagyobb tőlem. This is the whole science of Varna. Ez a Varnának a tudománya, Varnáknak a How do tudománya. I use my gift Hogy hogyan alkalmazom for the benefit of society? a társadalom hasznára. Now, of course, we really have an advantage in the Hare Krishna movement. Természetesen a Hare Krishna mozgalomban van egy nagy elő, The materialists can teach you how to find your nature, mert a materialisták azt meg tudják tanítani, hogy valaki hogyan találja meg azt, vagy hogyan ismerje meg azt, hogy mi a természete, and how to use your nature in some good for society and family. és hogy ezt hogyan alkalmazza a társadalom és a családon belül valamilyen hasznos módon. But ultimately, there's no meaning in materialistic life. De végső soron nincs értelme az anyagi életmódnak. After we die, Tehát miután meghalunk, our whole life will be summarized in, 2 paragraphs. akkor az egész életünket összefoglalják 2 bekezdésben. Everything we did in our whole life Mindez, amit tettünk egész életünkben. goes down to maybe, 200-300 words. Mondjuk 200-300 szóval leírják. And after 20 years, nobody remembers our name. És 20 év után már senki nem emlékszik a nevünkre. Life just goes on. Az élet megy tovább. So materially, everything is really meaningless. Tehát a materialista szempontból a dolgoknak nincs értelme, nincs jelentősége. And it's also ultimately selfish. És végső soron ez egy önző dolog. So even if you're acting according to your nature, még akkor is, hogyha a természetünk szerint cselekszünk. it's hard to do something that's really meaningful. Nehéz olyan dolgokat véghez vinni, amiknek valódi jelentése van. Or deeply satisfying. Vagy mély elégedettséget okoznak. But we can offer this. De mi ezt a dolgot felajánlhatjuk. And if we offer this to our youth, és ha fel tudjuk ezt ajánlani a fiatalok számára, then they will very much want to stay. akkor ők azt fogják mondani, vagy azt akarják megmondani. We may have people who want to be devotees of Krishna,
Lehet, hogy lesznek személyek, akik Krishna baktáival akarnak válni. But they're not so interested in being part of the society. De nem érdekli őket az, hogy a társadalom részévé váljanak. But if we offer people meaningful service, De hogyha az embereknek jelentőségteljes szolgálatokat kínálunk, according to their nature, az ő természetükhez viszonyítva, they will not want to go anyplace else. akkor nem akarnak sehol máshova elmenni. And traditionally, in traditional societies, this was done at a very young age. És a hagyományokra épülő társadalmakban ezt már a korai évektől így alkalmazták. And Krishna was taking care of the cows when he was 3 years old. Krishna már 3 éves korában gondoskodott a tehenekről. And the cows when he was 6 years old. The cows, he was taking care of the cows when he was 6 years old. És a tehenekről, Calves and then cows. tehát az első az a borjak volt, tehát 3 éves korában a borjakról gondoskodott, és 6 éves korában pedig a tehenekről. So we cannot imagine that in our modern society. De ezt a mi modern társadalomban el sem tudjuk képzelni. We would probably get in trouble with the government. Valószínűleg problémák lenne kormányzati szervekkel. My own suggestion is at least by the age of 11. Az a javaslatom, hogy legalább a 11 éves kortól, And 14 at the latest, legkésőbb, tehát legkésőbb 14 éves korban the children should be doing meaningful service. a gyerekek jelentőségteljes szolgálatot kell, hogy végezzenek. I was talking to one of the devotees a few days ago, Néhány nappal ezelőtt beszélgettem egy baktával, and her son is interested in money és az ő gyerekét a pénz érdekli. and being in charge. És az, hogy ő felelősségteljes szolgálatot végezzen. So I said, have him start a business. És akkor mondtam neki, hogy hát kezdjen el a gyerekkel valamiféle üzletet. Oh, he's only 10 years old. Hát, de csak 10 éves mondtam. I said, one of my sons started a business when he was 7 years old. És mondtam neki, hogy az én egyik fiam 7 éves korában már elkezdett üzletelni. He was selling the pencils and erasers to the other children in the Urmila. Gurugulában tollat és vadírt árult a többi gyerek. And then we used to show Krishna conscious videos once a week at the Gurukula for the whole community. És annak idején ilyen Krishna tudatos videókat mutattunk a közösség tagjainak. This was a long time ago, before everybody had their own, computer. Ez nagyon régen volt, akkor még mielőtt mindenkinek lett volna a számítógépe. So my son made a little prasadam business. És a fiam kitalált egy kis praszállam üzletet. When people came for the film, Amikor jöttek az emberek, hogy együtt nézzük a filmet, he would make fresh orange juice, akkor ő friss narancslevet facsart, and he would freeze it, azt lehűtötte, put in a stick, beletette egy szívószálat, and sell it to the és devotees. akkor eladta a baktának. Sometimes we made cheesecake and pizza. Volt, amikor ilyen túrótortát készített, vagy pizzát. When he was 22, then he was the CEO of a big prasadam business. Amikor 22 éves lett, akkor az ügyvezető igazgatója lett egy ilyen nagy praszállam üzletnek. But even when he was 7, he was starting. De már 7 éves korában elkezdte ezt. I remember when he was 4, my husband would give him a little money to take out the trash for his computer business. Emlékszem, amikor a gyerek 4 éves volt, akkor a férjem adott neki egy kis pénzt, hogy hogy kivigye a szemetet, ami a férjemnek az milyen számítógép üzletéhez kapcsolódott. My oldest son was helping with the Bhaktivedanta Institute when he was 14. A legidősebb fiam, ő a Bhaktivedanta intézetben segített, vagy segítkezett, amikor 14 éves volt. And he was programming for the BBT. És programokat készített a BBT számára. And they even gave him a little money. És egy kis pénzt is adtak neki. I am an adult. És azt gondolta magára, hogy ő már egy felnőtt. I'm doing something valuable. Valami értékeset teszek. We need that. Szükségünk van This is erre. actually part of the soul. Ez valójában a léleknek a sajátossága. I'm special to Krishna. Én különleges vagyok Krishna számára. Actually, each of us are special.
Tehát mindannyian különlegesek vagyunk. There's no other jiva like each of us. Tehát nincs más olyan jiva, mint amilyenek mi vagyunk. When Lord Brahma saw there were two sets of cowherd boys, Amikor az Úr Brahma látta, hogy két csoportja van a tejínpásztor fiúknak, why was he so surprised? akkor miért lepődött meg annyira azon? He was fainting. Mert majdnem elszédült. Because you cannot have two jivas the same. Mert hogy nem létezik két egyforma jiva. Impossible. Tehát ez lehetetlen, nincs. Were they completely the same? Teljesen mások volt, teljesen egyformák voltak ezek a tejínpásztor fiúk? No. What was different? Mi volt a különbség közöttük? They look more attractive. Yeah. The rasa was different. Tehát a rasza az különböző volt. The parents had more love for Krishna. Tehát a szülők több szeretetet éreztek az iránt, a gyerek iránt, aki Krishna volt. We are the only jiva that is like us. Mi az egyetlen jiva vagyunk, aki olyan, mint mi vagyunk. We have our special service to do. Van egy különleges szolgálatunk, amit nekünk kell elvégezni. So the soul is hankering for this. A lélek az sóvárog ez iránt. So please give our children some meaningful service. Ezért kérlek benneteket, hogy adjatok a gyerekeiteknek valami jelentőségteljes szolgálatot. Meaningful service for their nature. Ami megfelel az ő természetüknek. As young as possible. Olyan fiatal korban, amennyire csak lehetséges. Okay, so that's the third one. Ez volt a harmadik. Meaningful service for your nature. A természetednek megfelelő jelentőségteljes szolgálat. Oh, that's so long. That's way too long. Can you give me this short one? Somebody help me here. Valaki tud egy rövidebb kifejezést mondani erre? No, it's just long, huh? Okay, how do you say meaning? How do you give it to me again? Meaningful service for your nature. They are saying something like useful service. Useful service? Not just useful. It has to have some meaning. Hanem van jelentőség tartalma. Some real value. Hát a fontos az más. Important. Yeah, important service for your nature. Jó. Fontos. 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 Okay. Next. Fontos. What? Szolgálat. Service. Szolgálat. Szol. Lat. Szolgálat. Szolgálat. Fontos szolgálat. Szolgálat. And more? Is there more? For your nature. Fontos. For your nature is a természete szerint, but it's just too much. So fontos szolgálat. That means important service? Yeah. Okay. Everybody? Fontos szolgálat. Very good. Okay, let's do the whole thing. Szeretet. Everybody. Szeretet. Teljes kapcsolat. Szeretet. Teljes kapcsolat. Történet. Fontos szolgálat. We like the ogalat. Chocolate, szolgálat. Még rímel is. Okay, now, maybe you would have thought of these three. Lehet, hogy már ti is gondolkodtatok el, vagy már eszetekbe jutott ez az első három. Now this last one Az utolsó is very mysterious. nagyon misztikus. We all know about it, Mindannyian ismerjük, but we don't usually think about it. de általában nem gondolunk rá. And we hardly ever use it. És alig-alig jól használjuk. So maybe we have some smell that brings on a particular state of emotion. Tehát hogy lehet, hogy tapasztalunk egy olyan illatot, ami egy bizonyos érzelmet ébreszt fel bennünk. Let me use my pedagogy here. Hadd használjam a pedagógiai módszereimet. So
who here has some smell that brings on a particular set of emotions? Tehát, hogy ki az, aki már tapasztalt ilyet, hogy valamilyen illat előhív belőle, vagy előidéz benne valamilyen tipikus érzelmeket. What about a place? Vagy mondjuk egy ilyen hely. A kind of food? Étel. A particular kind of food. Tehát különleges valamilyen particular piece of music. Vagy mondjuk egy dal, egy ének, zene. Can also be a time of day. Lehet egy napszak is. So, this is called, in psychology, it's called a trigger. Tehát ezt a pszichológiában, ezt ilyen... It's like a gun, has a trigger? Yeah, no, you cannot translate it into... You cannot translate it. You have no guns in Hungary? I don't believe that. The gun has a trigger. Tehát olyan, egy ilyen előhívó. Hát igen, tehát egy olyan valami, ami előhív bennünket, ha csináljuk. I know you're military. You have a military. Tehát olyan valami, ami előhív bennünk érzelmeket. You can also call it, if we're really struggling with this, you can also call it an anchor. Anchor? Yeah, like what keeps a boat in a place. Tehát horgony is lehet, de ez meg nem. Yeah, okay. That's okay? I have translated everything, so we just work out. Okay, you figure it out. So these can be formed by one powerful experience. Tehát ezeket egy erőteljes tapasztalat formálhatja. Or by repeated weak experiences. Vagy pedig ismétlődő olyan tapasztalat, ami gyengébb. So I told you about my father in the morning. Beszéltem nektek az apámról, hogy reggelente hogyan gondoskodott róla. So I had so much love and affection for my father. Ezért nagyon szerettem őt. So the early morning I associate emotionally with my father. Így a kora reggeli órákat, azt mindig az apámhoz kapcsolom, vagy őre emlékezem. I remember we had one student in our group who did not like to wake up early in the morning. Emlékszem, volt egy diák, aki nem szeretett kora reggel felkelni. See, how is this possible? Nem értett, hogy ez hogy lehet. That someone doesn't like the early morning. Hogy nem szereti valaki a kora reggeli órákat. And then I could understand. És akkor megértettem azt, the reason I like the early morning hogy az, ami miatt én szeretem a kora reggeli órákat, was not because it's in the scripture. Nem azért van, mert benne van a Szentírásokban. It wasn't because Prabhupada said to do it. Nem azért, mert Prabhupada azt mondta, hogy az jó. It's because for me it was full of positive emotional connection. Azért volt mindez, mert számomra ezek ilyen pozitív benyomásokat jelentettek. So we used to live right on the border of Canada. Annak idején Kanadának a határán éltük. And there was a big Indian community across the border. És a határ túloldalán volt egy nagy indián közösség. So we would go there for shopping. És oda jártunk vásárolni. So one time I was going shopping. És egyszer elmentünk vásárolni. And my daughter wanted to come. És a lányom el akart jönni velem. She was like 7 years old. Körülbelül 7 éves lehetett. So we get to the shop. Eljutottunk a boltba. She says, Mata, I don't want to come in. I want to wait in the car. És mondta azt, hogy én nem akarok bejönni, inkább várok az autóban. Mondtam neki, hogy so I come back. Visszajöttem az And autóban. she's hiding. És elbújt. És kérdezem tőle, hogy mi történik. Mi történik? Mata, I saw some bad man walking in the lot. És mondtam, hogy láttam egy rossz embert, aki itt sétálgatott lefelé a parkolóban. He looks like the kind of person who kidnaps little girls. És úgy néz ki az ember, mint egy olyan ember, aki kislányokat rabol el. And I was so scared. És nagyon megijedtem. And she told me for the next 10 years. És a következő 10 évben ezt mondta nekem. That if ever she heard the word Canada, hogy amikor meghallotta azt a szót, hogy Kanada, she became afraid. akkor félni kezdett. Or my children used to ask me, Mata, why do you like to go get the mail? You know, there was a mailbox. És
gyerekeim kérdezték tőlem többször azt, hogy miért nem szeretem összeszedni a postát. I had to walk all the way down the hill to get it. Le kell sétálnom a... Miért szeretél menni? You like or not? I did like, very much. Okay. Miért szeretek lesétálni és összeszedni a postát? Le kellett sétálnom a dombról, és akkor ott volt a postaláda is. I would say, I'll get the mail. És mindig mondtam, hogy jó, igen, akkor felhozom a postát. I thought, why do you like getting to the post? És akkor a gyerekek nem értették, hogy miért So I was szeretem. thinking about it. És akkor gondolkoztam rajta. And then I realized when we were building our Gurukul building, És emlékeztem arra, hogy amikor építettük a Gurukula épületét, we got one donation kaptunk egy nagy adományt, of $35,000. $35,000. And I got the post that day. És akkor kaptam meg a postát. And I was standing next to the box. És álltam a postaláda mellett. And I opened this letter. Kinyitottam ezt a levelet. And here was the $35,000. És ott volt a $35,000. So then I always like to get the post. Tehát ezért szeretem kinyitni a postát. Megnézni vele. So these things are operating all the time. És ezek a dolgok, ezek állandóan működésben vannak. From one strong experience. Egy erős tapasztalatból. Or repeated weak experiences. Vagy több gyenge tapasztalatból. I know one devotee, second generation devotee. Ismerek egy baktát, egy mi ez másod? I think she's like 40 something. She's in her 40s. Második generációs baktát, 40 éves. She loves kirtan. Szereti a kirtanokat. But she told me I cannot chant japa. De azt mondta, hogy ő nem tud japázni. I said, why? Miért? She said, when I was a little girl, during japa time, they would punish us. Mert annak idején, amikor gyerek voltam, akkor japa időben megbüntettek bennünket. If we didn't sit up straight, hogyha nem ültünk egyenesen, or if we were distracted, vagy hogyha valami elvonta a figyelmünket, they would hit us. akkor megütöttek bennünket. She said, I cannot touch japa. Azt mondta, hogy nem tudok hozzáérni a japáimhoz. And her whole life is kirtan. És az egész élete a kirtan. She loves Krishna. Szereti Krishnát. So these are important. Tehát ezek fontos dolgok. So after I learned this, after I understood this, miután ezt megértettem, I made a change in my teaching. akkor változtattam a tanítási technikát. So, I had the main board where I was teaching. Mindig mellettem volt a tábla, a főtábla, amikor tanítottam. But if the children needed to be corrected, de amikor a gyerekeket ki kellett javítanom, I didn't want to do it by that board. akkor nem akartam azt a tábla előtt vagy táblánál tenni. I didn't want them to emotionally associate being corrected with the teaching place. Nem akartam, hogy érzelmileg kapcsolják azt az élményt, hogy kijavítják őket a tanítás helyéhez. You understand? I wanted this only teaching. Azt akartam, hogy a tábla az csak az oktatásról, tanításról szóljon. So if I had to correct a student, hogyha ki kellett, hogy javítsuk egy diákot, then I would go to another place. akkor átsétáltam egy másik helyre. Stop talking. És akkor szóltam neki, hogy fejezd be Then I would come back here és utána visszajött, to teach. és akkor tanítottam. És folytattam. So I kept the place separate. A két helyet külön választottam. And after I did that for a while, és miután ezt egy ideig csináltam, if there was a child who was misbehaving, és ha volt egy gyerek, aki nem jól viselkedett, I just had to do this. akkor csak át kellett sétálni. So we should be very careful what emotional associations we are creating. Nagyon figyelnünk kell arra, hogy milyen érzelmi asszociációkat teremtünk. With activities. A cselekvéseken keresztül, vagy a különféle aktivitásokon, cselekvéseken keresztül. With places. A helyekkel kapcsolatban. With times of the day. A napszakokkal kapcsolatban. There's an offense against the deities that you're not supposed to correct anybody in front of the deities. Például van egy olyan sértés, ami a múltig ellen elkövetett sértés, hogy előttük nem szabad senkit kijavítani.
So if your child is misbehaving, Ha van egy gyereked, aki rosszalkodik, my suggestion is take them out of the temple room. akkor vigyétek ki, az én javaslatom az, hogy vigyétek ki a templomból őket. And if possible, wait for another time. És hogyha lehetséges, akkor várjatok egy másik időpontra. I was talking to one devotee who was doing a very important service. Beszéltem egy baktával, aki nagyon fontos szolgálatot And végez. she really wants to do it. És nagyon szereti ezt, nagyon akarja ezt csinálni. But all of her authorities, De az összes vezetője, autoritása, they say to her, have you started yet? mindig azt kérdezte tőle, hogy már elkezdted már? Did you do anything today? Csináltál már valamit ma? And she'd say, well, I wrote 5 pages. És akkor mondta azt, hogy hát igen, írtam 5 oldalt. Only 5 pages? Csak 5 oldalt? When are you going to do more? Mikor fogsz többet? And she told me, she said, I can't work on this. És akkor mondta azt, hogy hát így nem tudom így végezni a szolgálatomat. She was asking me for advice. És tanácsot kért tőlem. She said, maybe I just need to be more determined. És mondta azt, hogy lehet, hogy csak határozottabbnak kellene lennem. Maybe I need a better schedule. Lehet, hogy jobb napi rendi beosztást kéne készítenem. I said, no, that is not the problem. Mondtam, hogy nem ez a probléma. The problem is you are associating this service with negative emotions. Hanem az a probléma, hogy ezt a szolgálatot negatív érzelmekhez kapcsolja. Does this make sense? Everybody understand? Értitek ezt? Okay, so this is the 4th one. Ez a 4. Positive emotional connections. Pozitív érzelmi kapcsolat. Another kapcsolat. Okay. So how do you say this in English? Positive emotional connections. You can just say positive emotions, like. You can say Hungarian, positive emotions, say. Really? Tehát, hogy pozitív érzelmek. Positive exam? Érzelmek. We are positive again. Positive, yes? Positive, say? positive, yeah. Woo! Positive, okay, I like that. And what was it? Exalmat? Érzelmek. Okay, you take it slowly. Zal? Mat. Mac? Zealot. Erzalmak. Yeah. And then you have kapcsolat again? Yeah. Again kapcsolat. Yes. We like We like chocolate. chocolate, okay. Okay. Positive, elzalmak, kapcsolat. Is that right? A little bit? Elzalmi. Me. Elzalmi. I wanted to simplify in 2 words. Okay. Positive, erzalmi, kapcsolat. Yes? Yeah. Okay? Positive, erzalmi, kapcsolat. Okay. Szeretet, everybody. Szeretet, teljes, kapcsolat. Történet, fontos szolgálat, positive, erzalmi, kapcsolat. Let's try it again. More, a little bit more. Több lelkesedés. Szeretet, teljes, kapcsolat. Történet, fontos szolgálat, positive, érzelmi, kapcsolat. And I have to stop. I'm sorry, I don't have time for questions. Sajnálom, be kell, hogy fejezzem, nem lesz idő kérdésnek. Because we're giving another presentation at 10 o'clock. 10-kor egy másik előadást tartok. But I think it's okay because you all want to take prasadam, yes? Nekem mindenki, hogy is szeretném is praszádamat protestálni. Prabhupada ki jai. De aztán lehet, hogy keményen dolgozott vele, And they think I've already tried so hard. és azt gondolja, hogy olyan keményen próbáltam. Nobody cares. Hát kit érdekel ez most? And then they give up. És aztán föladja. So this is the person doing a little bit right, very little. De ennek ez a lényeg, hogy nagyon picit csinál jót, Some kind of reciprocation. akkor már arra van egy kis viszonzás. This is how we all learned how to walk Itt tanultunk meg sétálni, járni, and how we learned how to talk. és itt tanultunk meg beszélni. That is how all of us learned how to walk and talk. Mindannyian megtanultunk járni és beszélni.
We did one little thing right, Csináltunk valami nagyon pici jó dolgot, and people were, oh, very nice. akkor megmondták az emberek, jaj, nagyon jó. They didn't say, oh, what is this? You És just, nem mondták, miért? she only stood up for 1 second. Ez csak egy másodpercre állt föl. Now you're on the floor again. Most megint a földön vagy. But this can be very hard to do. Ezt nagyon nehéz csinálni, vagy lehet csinálni. But it works very, very well. De nagyon jól működik. It takes time. Időt vesz igénybe. It takes time. This is something that may take weeks or months Lehet, hogy hetek vagy hónapok, for someone to change their behavior. hogy még valakinek megváltozik ide a viselkedése. But it's extremely effective. De nagyon hatékony. Okay, extinction. Kioltás. That means you just wait. You don't do anything. Az azt jelenti, hogy csak vársz és nem csinálsz semmit. So some things this is very good for, Ez bizonyos dolgokra nagyon jó. like the little baby is sucking their finger. Például a kisbabák szopják az ujjukat. Usually they just stop. Általában csak abba hagyják. Usually. Általában. Or I remember Emlékszem, when, right before my daughter got married, hogy mielőtt a lányom megházasodott volna, so when her fiance came to our temple, ez, you know, a fiance is the person you're going to marry, the person you're engaged. mennyasszony eljött a templomba. Yeah, so they were going to have the wedding in like 3 weeks. 3 hetes ilyen házassági ceremónia volt. So they're coming to Mangalarti. És akkor eljöttek Mangalára, They're sitting in japa. leült dzsapázni. But you know, they're like... It's the japa time, you know. So he's with the men, she's with the women. Itt voltak a férfiak és ott a Hare nők. Krishna. So one of the women, she came to me. És akkor az egyik hölgy odajött hozzám. She said, "You tell them to stop this." Mondta neki, hogy mondd meg neki, hogy hagyja abba. I said, "I'm not going to tell them anything." Mondta, én nem mondok neki semmit. I said, "It'll go away Vagy elmúlik. by itself. Magától. Don't worry. Ne aggódj. They're not going to be doing this after a while." Nem fogja csinálni egy idő múlva. So certain things, they will just go away. Szóval bizonyos dolgok csak úgy elmúlnak. You don't have to correct everything. Nem kell mindent kijavítani. So I gave the example, one of my students, a little boy, who used to run around Tulsi very fast. Én adtam ezt a példát az egyik tanítványomnak, hogy Tulsi körül nagyon gyorsan rohangált körbe. And the devotees would say, "You have to stop him." És akkor mondták a bakták, hogy most már meg kell állítanod őt. I said, "I'm not going to stop him." És nem kell megállítani, I said, "It'll stop by itself." hogy megáll magától. It did. Once he got to be like 12 years old, he just stopped. És 12 éves korában megállt. Now he runs all over the world doing kirtans. És most ugyanezt csak megy körbe a világban, és kirtanokat tart. He does, really. Tényleg ezt csináljuk. So some things just go, you don't have to correct everything. Nem kell mindent így kijavítani. All right. Training and incompatible behavior. Incompatible. Okay. Megfelelő. Challenges of translation. Kihívások fordítani. Okay, things that are compatible, they fit together. Olyan dolgok kompatibilis, tehát hogy összeillő dolgokat. Incompatible, they don't fit together. És nem összeillő, igen, tehát hogy egy nem odaillő ellenviselkedés, vagy valami ilyesmi. They don't work together. Nem, egymással nem működnek, tehát nem illenek össze. Ez az inkompatibilis. Like if you put chili peppers on your burfi. Tehát például a csilit raksz a bőrfűre, az inkompatibilis. That's incompatible. Yeah. Rupa Goswami talks about incompatible rasas, right? Rasa-basa. Rasas that don't go together. Rupa Goswami rasa-bászként beszél az inkompatibilis raszákról, nem illenek össze. So there was one year that I was an administrator in a government school. Volt egy év, amikor adminisztrátor, igazgatóhelyettes voltam egy állami iskolában. We were talking about this. Beszéltünk erről. So there was one little boy that the teacher complained about a lot. És volt egy kisfiú, akiről a tanárok sokat panaszkodtak. She said, "This boy is such a disturbance." És mondták, hogy olyan sok zavart okoz. She said, "He's always getting out of his seat. Föl kell a székéről.
and going to help the other children. És megy segíteni más gyerekeknek. He sharpens their pencils. Kihegyezi a ceruzájukat. He helps them figure out their problems. Megoldja a problémáikat. And he's teaching them. Tanítja őket. And she says, I don't like this, I'm the teacher. Én ezt nem szeretem, hát én vagyok a tanár. She was very angry. És nagyon mérges volt ez a tanárnéni. And she said, whenever a guest comes to the room, És mikor jön egy vendég a szobába, he jumps out of his chair, fölugrik a helyéről, and he runs up to the guest, oda rohan a and vendéghez. starts showing them around the room, Elkezdi bemutatni neki a szobát, and amit vannak, disturbs the whole class. megzavarja az egész órát, So they really thought this boy was a very big problem. és így adták el, hogy ez egy tényleg nagyon nagy probléma. And they called in the parents, És akkor behívták a szülőket, they called a counselor. hozták tanácsadókat. So I told the teacher, she didn't listen to me. Anyway, I told the teacher, I said, this is very simple. Mondtam a tanárnak, ez nagyon egyszerű. You make him the official helper. Tedd meg őt egy hivatalos segítő. Give him a title Adj neki egy ilyen címet. and give him a job. Adj neki munkát. Okay, beginning of every class, you go sharpen everybody's pencils. Hogy amikor elkezdődik az óra, oda mész mindenkinek jegyezed a ceruzáját. Give him a child. This is the child you're going to help. Hogy adja neki, hogy ez az a gyerek, akinek segítened kell. Make him the official guest greeter. The official person to greet the guests. Hogy legyen ő egy hivatalos vendégfogadó. I don't know if this is true. I heard this story. I don't know if it's a true story. Nem tudom, hogy tényleg igaz, de hallottam a történetet. I heard that there was one temple in India where there were some women who were talking during japa time the whole time. Volt egy templom Indiában, ahol hölgyek egész dzsapa időben végig beszélgettek. Some of the local village women. Ilyen helyi, falusi hölgyek. And Prabhupada said they should make garlands during japa time. És akkor Prabhupada azt mondta, hogy akkor hát csináljanak virágfüzéreket dzsapa I don't időben. know if that's a true story. Nem tudom, hogy igaz-e, But that's what this means. de ezt jelenti ez. Someone's causing a problem, Valami problémát okoz, you give them something else to do, akkor adj valami mást csinálni. where they cannot do the problem and the something else at the same time. Aminek az a hatása, hogy a rossz viselkedést és ezt, amit te adsz, ezt nem lehet ugyanabban az időben csinálni. Keep them busy in something else. Foglald el valami mással, So the two cannot go on at the same time. hogy a kettő nem tudjon egy időben történni. Okay, putting the behavior on cue. A rossz viselkedésnek megadni a maga idejét. So this is something very clever that Krishna does a lot. Ez nagyon ügyes dolog, amit Krishna sokat csinál. You want to do this thing? Ti is akarjátok csinálni ezt? Okay. You can do it at this place, Igen, akarjátok csinálni, akkor csináljátok ezen a helyen. at this time, Ekkor, in this way. így. That's what marriage is all about. Erről szól az egész házasság. Or like the Vedic sacrifices of animals to Kali. Vagy a védikus áldozatok, amikor Kalinak áldoznak állatokat. Just like we have playtime for the children. Vagy hát itt van, hogy adunk játékidőt a gyerekeknek. You want to scream? Amikor üvöltözni akarsz? Run? Tudkározni? Okay, this is your time. Na, itt van az idő erre. Scream and run. Üvöltözzél és tudkározzál. So you train them that in this circumstance you can do this behavior. Arra képezed őket, hogy ebben a körülményben akkor csinálhatod ezt a fajta viselkedést. So this is also very effective. Ez is nagyon hatékony. Now again, this is something people don't like to do. Megint vannak olyanok, akik nem tetszik, nem szeretik ezt csinálni. Because they think, well, then I'm encouraging the bad behavior. Mert azt gondolják, hogy akkor a rossz viselkedésre bátorítom a gyereket. That's what Narada told Vyasadeva, actually. Ezt mondta Nárada Vyászadévának igaziból. But Krishna definitely uses this. De tényleg Krishna sokat használja ezt. So you can say, okay, in this place, this time you can do this. Hogy ezen a helyen ekkor és ekkor csinálhatod ezt. Today you can play in the mud. Ma játszhatsz, ma sarazhatsz. Or you can have a play fight. Vagy pedig harcolhattok, egy játékharcot. All right. Then changing the motivation. És megváltoztatni a motivációt, ez a 8. Now this also always works, Ez is mindig működik, but it's not so easy to figure out. de nem könnyű megcsinálni. If you can figure it out, it always works. Ha már megcsináltad, akkor már működik. And this is the only one that's deep. És ez az egyetlen a 8 közül, ami mély. These other ones deal more with externals.
A többi az így külsőleg dolgozik. But this is really changing the character. De ez az, ami igazán változtatja a jellemet. And you don't always have to change the character. Aztán nem kell mindig változtatni a jellemet. Everything doesn't have to be, you know, some deep psychological thing. Nem kell mindennek ilyen nagyon mély pszichológiai ügynek lennie. Some problems you can solve just by moving your furniture. Lehet, hogy valami problémát csak úgy oldasz meg, hogy megváltoztatod a tipodat. You don't always have to go now, okay, what offense did I commit? Nem kell mindenre így reagálni, Úristen, milyen sértést követhettem el? Where's the envy in my heart? Hol van az irigység a szívemben? Maybe you just need a new chair. Lehet, hogy kell egy új szék. So these are good many times. Ezek nagyon sok alkalommal jók. You don't have to do this all the time. Nem kell mindig ezt a 8-at alkalmazni. But this is the only thing that's deep. De ez az egyetlen egy, ami mély, ilyen hat. Why is the person doing this? Miért csinálja ez a személy ezt? What are they trying to get? Uh, What are they trying to achieve? Miért akarja ezt elérni? Mit akar ezzel elérni? Like Prabhupada says, everything we do is to enjoy some rasa. Mert Prabhupád mondta, mindent azért csinálunk, mert valamiféle rasszát akarunk élvezni. What is the taste they're getting? Mi az az íz, amit ebből kap? Just like when we are attached to another person, when we have some attachment to another person, Amikor szeretünk, ragaszkodunk valakit, any attention from that person is better than no attention. akkor bármiféle kis figyelem attól a személytől jobb, mint ha nincs semmi. Better the person's angry with you than that they ignore you. Még hogyha mérges is, az is sokkal jobb, mint hogyha hanyagol. And even Krishna feels like that. És pont így érez Krishna is. Yam Kroda Kama Sahaja Pranayadi Viti Vatsali Mahabhuru Marvasevi Mama Sanchim Chachasam Sakyasim Tani Mahapriti. Krishna would rather that you are angry at him than that you don't care about him. Hogy Krishna jobban viszonyul ahhoz, hogyha haragszol rá, mint hogyha nem foglalkozol vele. At least you're thinking about him. At least you are thinking about him. Ó, igen, mert legalább foglalkozol vele. So, people will do bad things looking for some sort of rasa. Azért csinál rossz dolgokat, mert keres valami rasszát. So you find what are they looking for? Azt kell megnézni, mit akar, milyen rasszát And akar. give it to them in another way. És ezt egy másik módon kell neki megadni. Find some positive way to satisfy what they need. Találjunk valami pozitív módot arra, hogy a szükségletét kielégítsük. Okay? I think that answers your question. Azt hiszem, hogy megválaszolja a kérdést. You don't just want one kind of tool in your toolbox. Ne legyen csak egyfajta szerszám a szerszámos ládában. And sometimes you use a combination of these. És néha meg ezeknek a kombinációját használod. I mean, you could train an incompatible behavior that also meets the person's needs. Vagy mert hogy például alkalmazhatod azt, hogy ez a nem összeférhető viselkedést tanítod, ami megváltoztatja a motivációját. You could shape the absence of the behavior and put the bad behavior on cue. Hogy a viselkedésnek a, ezt nem is tudom, hogy mondtuk magyarul, tehát mikor már kicsit is díjaztunk, akkor az valamelyik másikkal kombinálni. Put the bad behavior on cue. Hogy megadjuk az időt a rossz viselkedésre. So if you're doing just one thing and it's not working, Hogyha csak egy dolgot csinálsz, és az nem működik, try something else. akkor próbálj valami másikkal próbálkozni. Is there anything else? Van még valami más? There are two theories. One is that in the early ages of the children, they are very easily learn, memorize informations. So that's why we should give them as much as possible, as much as information. And the second, that rather we should teach them how to learn the teaching techniques. We should give them teaching techniques, and then
they will learn themselves. So it's seemingly this is kind of Okay, can you translate that? ellenes. Hogy van kétfajta ilyen elmélet, az egyik, hogy gyerekkorban a gyerekek fogékonyabbak a tanulásban, és akkor ezért minél többet adjunk nekik ilyen információkat, azt könnyen magukba szívják. Vagy a másik, hogy inkább tanítsuk meg őket tanulni, ilyen tanulási technikákat, és akkor majd ők megtanulják maguktól a többit. So these opinions about these things change with time. Hogy ezek a dolgok idővel változnak. 100 years ago, they were teaching children just memorize. Mert 100 évvel ezelőtt csak memorizálni tanították a Then you gyerekeket. have like Mary Montessori, she said, no, let them discover themselves. És akkor volt Montessori Mária, aki pedig azt mondta, hogy nem, saját maguk fedezzenek föl dolgokat. And these things keep changing. És ezek az elméletek így változnak ide-oda. And my own feeling is do some of both. És az én érzésem az, hogy valahogy mind a kettőt kell csinálnunk. Because little children can memorize a lot of stuff. Mert a kisgyerekek nagyon sokat tudnak memorizálni. Why not teach them a lot of slokas? Akkor miért ne tanítsunk nekik sok slókát? Then they'll have that whole life. Egész életükben csinálják. And then you can also teach them how to learn. És azt is meg lehet tanítani nekik, hogy hogyan tanuljanak. Why do you have to choose? Miért kéne választani, hogy ez vagy az? Do some of both. Valahogy mind a kettő. Please be careful of this and that education theory. Légy szíves, legyetek óvatosak ezzel, hogy ez vagy az a nevelési elmélet. They're always changing. Ezek így változnak állandóan. It's very time, place, circumstance. Nagyon függ az helyi körülménytől. What's good at one time is bad 10 years later and goes back again. You know? Ami egyszer jó volt, az 10 év múlva már rossz, és akkor utána vissza, megint jó lesz. And it's very difficult to tell just from the Shastra what was the traditional method. És a sásztrából, csak a sásztrából nagyon nehéz megmondani, hogy mi volt a hagyományos módszer. I don't have it with me. I presented here some years ago Pár éve beszéltem erről. the philosophy of education based on Ishopanishad. Oktatási filozófiám az Ishopanishadra van alapozva. So I did it over three days. 3 napig beszéltem erről. And we were looking there at what teaching methods do we find in the Ishopanishad. És megnéztük, hogy milyen tanítási módszerek találhatók az Ishopanishadban. I don't have it with me, but there was a list of maybe 12 different teaching methods. Nincs nálam az, de volt valami 12 tanítási módszer. Definitely repeating. They're repeating. Ismétlés, There's analogies. analógiák, contradiction. Yeah, there were contradictions. Az is volt ilyen ellentétek. Puzzles. Ilyen összerakósból. Homework also. Házi feladat is van. But it would be what would be very interesting De ami nagyon érdekes, would be for someone to do an analysis from the scripture. hogy amit így tudunk az írások elemzéséből meríteni, How does Krishna teach? hogy Krishna hogy tanít. How does Krishna teach in the Bhagavad Gita? Hogy tanít Krishna Bhagavad Gitában. He repeats some things. Ismétel valamit, He gives examples. ad példákat hozzá, He shows the universal form. mutatja az univerzális formát. I mean, it's an experience. Ez tapasztalat. He's giving Arjuna an experience. Arjunának ad egy tapasztalat. So he's not just talking theory. Nem csak elméleteket mond. There were questions and answers. Aztán válaszok és kérdések And it wasn't just the teacher asking the questions, it's the student asking the questions. És nem csak az, hogy a tanár tesz fel kérdéseket, hanem az is, hogy a diák tesz fel kérdéseket. He uses analogy, Használja az analógiákat. the turtle, the wind. A teknős, a szél analógiáját. He gives examples of particular persons. És különböző személyek példáját hozza föl. The teaching was very much applied in real life. És a tanítás leginkább nagyon is alkalmazva volt az életben.
But we can also see how does Krishna teach in the Bhagavatam, És azt is megnézhetjük, hogy Krishna hogyan tanít a Bhagavatamban, how does Lord Chaitanya teach, hogy tanít az Úr Chaitanya. and how Lord Chaitanya taught Sarvabhauma Bhattacharya is very interesting. Ahogy Sarvabhauma Bhattacharya tanít, ez nagyon érdekes. Then how do the great acharyas teach? Aztán, hogy a nagy ácsárják hogyan tanítanak. I think the most interesting teacher is Narada Muni. Azt hiszem, a legérdekesebb tanár Narada Muni. He has very unusual teaching techniques. Nagyon szokatlan tanítási technikái vannak. Egyedül. If we want to see what is our tradition, Hogyha azt nézzük, hogy mi a hagyományunk. that's not just some passing idea in human history. Nem csak az, hogy ilyen elmúló elméletek az emberiség történelmében. This would be very useful research. Na, ez egy nagyon hasznos kutatás lenne. There's some Christians who've done this with Jesus. Voltak olyan keresztények, akik ezt megcsinálták Jézussal kapcsolatban. They've analyzed. Analizálták. Hare Krishna. They analyzed how did Jesus teach? Analizálták, elemezték, hogy Jézus hogy tanít. What were his teaching methods? Mi a tanítási módszere. It's really fascinating. És lenyűgöző. So it would be very good for us to do this with Krishna and with our acharyas. És nagyon jó lenne nekünk is ezt megcsinálni Krishnával és az ácsárjákkal kapcsolatban. So I would, please don't be too attached to something that's not based in Sadhu Shastra Guru. Kérlek, ne ragaszkodjatok nagyon valamihez, ami nem a Sadhu Shastra Guruhon alapszik. It has to be like this. És így kell lennie. And fight over it. És akkor, because that's all relative. mert ezek mind ilyen relatív. It's really just our particular conditioning. Éppen jelenlegi feltételekhez kötött állapotunkhoz kapcsolódnak. And our particular opinion. Éppen a jelenlegi véleményünkhöz. I mean, but we know that traditionally the children did memorize a lot at a young age. De amit tudunk, hogy fiatalkorban sokat memorizáltak a gyerekek. And we know there was also experiential learning. És amit tudunk, hogy jelen volt a tapasztalaton alapuló tanulás is. That we know from the Shastra. Ezt tudjuk a sásztrából. I mean, look at what Krishna and Balaram were learning. Nézzük meg, hogy tanul Krishna és Balaram. Look at the list in Krishna book. Nézzétek meg a listát a Krishna könyvben. That would be a fun school. Igazán élvezetes iskola lehetett. It'd be a little unusual. Kicsit szokatlan. They were learning how to dye hair. Hogyan kell a hajat festeni. They learned how to build bridges. Hogyan kell hidat építeni. They learned how to cut gems and put them into jewelry. Hogyan kell fölvágni a égköveket és betenni egy foglalatba. They learned how to read minds. Hogyan kell az elmét olvasni. They even learned how to make flower airplanes. Ezt is megtanulták, hogy kell virágrepülőt készíteni. We'd have a hard time finding a teacher for that. Lehet, hogy nekünk nehéz lenne ilyeneket így. Talán ilyen tanít. They learned how to create and solve different kinds of logical and mathematical puzzles. Hogy csinálni és megoldani különféle logikai, matematikai rejtvényeket. So they were being taught very practical skills. Szóval ilyen nagyon praktikus képességeket tanultak. And they were very much taught how to learn and how to think. És igaziból megtanulták, hogyan kell tanulni, gondolkozni. They were definitely having a lot of fun. És nagyon jól szórakoztak biztos. But we know that they were also memorizing. De azt is tudjuk, hogy memorizáltak is. Because there were no written books. Mert nem volt írott könyvük. So they had to memorize. Szóval kellett, hogy memorizáljanak. Is that all right? Jó.